kénhidrogén, illetve elemi kén előállítása vasszulfid és sósav segítségével. Szükséges anyagok, eszközök: vasszulfid, vegyszeres kanál, tömény sósav, petri csészetető, univerzál indikátor papírcsík, és most jelen pillanatban két csempe, mert ezen jobban látszik a sárga kénnek a kiválása. Tépjünk egy univerzál indikátor papír darabkát, megvesítsük be, és helyezzük a petri csésze tetejére, ezzel fogjuk kimutatni a keletkező kéhidrogén gázt. Vegyszeres kanál segítségével egy szemelnyi kis vasszulfid darabkát válasszunk. Helyezzük a kék csempénk közepére, majd cseppentsünk hozzá tömény sósavat. A tömény sósav hatására tapasztaljuk a kénkiválást, amely sárgás színnel jelenik meg a kék csempe hátterében, illetve tapasztaljuk azt is, hogy a keletkező kéhidrogén az univerzál indikátorpapírt a színét a savas kémhatás tartomány irányába, azaz a pirosabb színek irányába változtatja meg. Tehát sárgás kénkiválás, illetve a kéhidrogéngáz fejlődése miatt az univerzál indikátor papírcsíknak a savanyodása tapasztalható. Az a kotyogó hang az azt jelzi, hogy emelgeti a keletkező kéhidrogéngáz ezt a petri csészetetőt. Szerencsére, mivel nagyon kis mennyiséggel dolgoztunk, az áptojásszag csak nagyon enyhén érezhető.